köszöntelek benneteket a Ki mit tudunkon. Tudjátok, hogy ez a Ki mit tud rendkívüli, ugyanis nincs pontozás, nincsen versengés, ahogy Jutke elmondta, jelentkezésre mennek tovább a városi versenyre, tehát itt nem kell tartani attól, hogy én egy kicsit lemaradok, vagy büszkélkedni, hogy nalá mindig beadtam valakit. Tehát mindenki egy szinten szerepelhet, és sikeresen. Én azt hiszem, hogy elég kevesen ültünk össze ahhoz képest, ahogy szoktunk, de ahogy gyorsan végig számoltam, mégis megvan az az 50-60 létszám, az átlagos jelenlévők száma, és a szereplők teszik ki a nagy részét a jelenlévőknek. Mivel is kezdjük? Egy ilyen fürdalmányom van, mert megvolt ugyan a műsor, de bizonyos körülmények miatt át kellett variálni az egészet szinte. Az eleje viszont megmaradt. Na, Ki mit tudunknak, tehát nem az a lényeg, hogy tovább juttassunk embereket a városi versenyre, megyei versenyre, hanem az, hogy a magyar kultúrából egy-egy csipetnyit átadjunk egymásnak. Így történik ez ma is. Mi tartozik a kultúrához? Nyilván az irodalom, a zene, egyéb művészetek, de a testedzés, a sport ugyanígy. 5 évvel ezelőtt történt az, hogy sikerült egy magyar nőnek feljutni a Mount Everestre. Én azt hiszem, hogy nagyon sok edzés előzte meg, amíg elérte ezt a csúcsot. Hát a mi tornászaink nem fognak feljutni a csúcsra, a Mount Everestre és egyéb nagy csúcsokra, de a Mátra csúcsait még valószínű megmásszák. Mint ahogy eddig mindenki mit tudott, a tornával kezdtünk, a mai nap is ezzel kezdünk. Úgyhogy kérem a tornászainkat. Yeah.
a társaságban. Tavaly Bódi Tiborné vállalkozott arra, hogy beszáll a versmondók közé. Idén szintén bevállalt, és egy Arany János verssel készült. Hogy Markó, gyere. Arany János az özvegy ember hátára. Este van már, csókavarjú, feketén kopályok. Gyertek elő, szép regény van, gyermeket leányok. Egy királyról, a királynak árva kisfiáról, fehér képű, aranyhajú, szépséges leányok. Estike volt a leányzó, millióma bátja. Messze lát a fényes nap, de párjukat nem látja. Olyan édes, olyan ékes a leány a gyermek, nézni álljuk, a lelke is rendes az embernek. Nincsen én már édesanyjom, elmaradt a párván. Kiki mennek játszadozni a temető árkán. Gondolatlan játék közben az időt repíti, édesanyjom barna sírját virággal behinti. Összegyen az édesapjuk, hely búsan magába, látja, hogy nem boldogulhat semmi ő dolgába. Mert ahol jó háziasszony nem ügyel a rendre, Isten áldva van a házon, nincs is előmente. Minden úgy van, mintha mindjárt kérdés utásnak, szeri száma, sorja nincsen sütésnek, mosásnak. Szita, rosta, csupor, fazék vagyunk, mind veszőbe, a szomszédból kéregetnek másokat helyébe. Szomszédjában a királynak Lille ágylakozott, oda küldi kisfiát, a Lilliumot. Azt tizen édesapám, így beszélt a gyermek, a dagasztó tekenőjét adja ide kelmet. Bizony, fiam, nem a domén, felelte a véjány. Házasodjék meg az apád, lesz tekenő aztán. Házasodjék meg az apád, és vegyen el engem, de bizony a tekenőmet nem vitolja ingyen. Máskor megint oda küldi, adjon egy lapátot. Nem adhatom, édesfiam, kell nekem is, látod. Házasodjék meg az apád, legyünk egy kenyérrel, sütök aztán neki cipót, lágyat és fehérrel. Oda küldi harmadízbe, adjon egy temetét. De hogy adnám a körmömről ezt a kis feketét? Házasodjék meg az apád, és ha engem elvesz, úgy lapátja, tekenője, temetéje is lesz. Megkéreti az öreg lány balgata keszével, hozzá is ment az öreg lány mind a két kezével. Illet neki a fejkötő szürke haja mellé, mintha már az Isten tudja, mi ott a viselni. Első napon szava sem volt az új menyecskének? Feleletje nem, vagy igen, ha mind valamit kérnek. Engedelmes, mint a bárány, mindig urát bújja, az urának a leülőhelyét is megfújja. Mondogatja mostoháit édes gyermekének, simogatja aranyhaját szépes tigének. Aranyhaját megfűsüli, vert aranyfűsűvel, ki se győzni mondani, hogy milyen nagy becsüvel. Este reggel tejbe vajba megfüreszti őket, fújó szélre, szellőcsére sem ereszti őket. Liliomnak, estikének szíve csak azt hallja, hogy bizony jobb a mostoha, mint az édesanyja. Másodiknak az asszonynak ezer a bibéje, neki ez kell, neki azt kell, vegye meg a férje. Vigye őket vásárokra, búcsúra, bányába, nem szakad el a farka, nem kopik el lába. Megfűsüli a leányt is, hanem már ezúttal nem az arany fűsüljével, csak az ezüst fogúval. Tejbe vajba sem fürözté, csupán hideg vízbe, megszakult a erőstúkban a harmad vízbe. Harmadnapon egy gyereben fognál a kezébe, a leányzó aranyhaját össze-vissza pékte. Nyomain a gerebennek piros vér serkedez, fehér nyaka patyolatján lefelé csergedez. Hajtja őket az erdőre szeregetni gajat, elindulnak sírva, ríva, nem próbáltak olyat. Azt se tudják, hol az erdő, merre kéne menni. Elbúnak az ablak alá, hol nem látja senki. Szépen a későbbre is elválunk ide, és akkor most következik a vegyes kórus. Harum Bar.
Évvel ezelőtt, szintén a bánkbánkkal és egyéb erkelművekkel. Hát most, hogyha a szép éneket halljuk, akkor ezekre az eseményekre is emlékezhetünk. És akkor kérem Orbán Jánost, hogy jöjjön ki, énekelje a két szép dalát. Nagy árat kér a sors a boldogságért, megfizetünk mindenért, minden pillanat. Szempárért és egy csókos szájért, jaj, de sokat szenvedünk, mikor zúg a szívünk. A boldogságot száz kis kérdés,
Mindenféle műanyag volt. Volt abban a nőben minden.
Bizony, nem lesz könnyű dolgom véges végig elsorolnom. Az ezüst volt kemiksége, pálya sudár meressége, őszi felhő méva búja, méhegedű néva búja, őszi kéknek kecsessége, majmok csicsek fecsegése, május üde tavassága, csörgők nyuramassága, fákoszt nyögő szél fuvalma, őszoroszlán rémuralma, bálatolva, pulyka mérge, kisverépnek puha pejhe, illatozó rózsa kejhe, mérges fullánk kis darásba, felparázsló tűzvarázsa, csorgatott méz, édes íze, szomjúsága tiszta vízre, nyári zábor, rég keserve, télgyűhétől szétseperve, bátó tigris, vadharagja, kispacsirta, trilla hangja. És a többi, az is, ami ki lett vagyva. Nem volt már a férfi ára, mert az Úr az új teremtményt neki adta, illetőleg rásózta az ő nyakára. Nem telt bele, alig pár nap, hát az Úrhoz még a férfi. S panaszkodik, azt remélve, hogy az Isten csak megérti. Uram, így szó, kezed mérve, rettenetes egy teremtmény, akit adtál az a nénybe. Szája bene vál, ha fecseg, egyszer bűvös, másztor, beteg, minden semmiségi, szolgog és veszélyes és szeszélyes, hogyha kis öleléshez néha napján hozzáfogok. Máskor, hogy is mondjam, mohó, izzik, mint a tüzes kohó, kávít, ódít, mint az óvor, csak az a baj, hogy sose jókor. Elpusztulok vele élve, így könyörgök vendőt vissza, nincs szükségem feleségre. Szólt az Úr, ki nagyra vaszolt. Látom, nincs belőle hasznod, nem erőszak a disznótor, visszaveszem én az asszonyt. Nem telt bele, alig várna, s hát megint csak jön a férfi. Panaszkodik, azt remélve, hogy az Isten csak megérti. Uram, így szól, én se értem, de hiányzik az a némver. Ettől vagyok én most bajba, hiányzik a dalos ajka. Milyen kedves, mikor fecseg. Megható, ha néha beteg, hogyha szenved, hogyha szokom, s milyen hálás, milyen boldog, hogyha egy kis öleléshez néha napján hozzáfogok. Mámorító, mikor mohó, iszik, mint a tüzes hohó, kábi boldog, mint az óvor, sose rosszkor, mindig jókor. Nincs öröm, csak vele élve, így könyörgök, add őt vissza, szükség van a feleségre. Szólt az Úr, ki nagyra vaszolt. Látom, látom már a hasznot, visszaadom hát az asszonyt. Nem telt bele alig pár nap, csak újra jön a férfi. Panaszkodik, azt remélve, hogy az Isten csak megérti. Uram, így szólt, én sem értem, de csak némber az a némber, sok bosszúság, kevés öröm, és a csóknál több a köröm. Köröm, köröm, fecsej, szitom, ha úgy látja jónak, kidob. Minden ma ért, enged okot. Vele élnem tüzes pokol, így könyörgök, legyen vége, vedd őt vissza, sose lássa, nincs szükségem, feleségem. Ez már sok volt az Istennek. Nagyon ütött az asztalra. Volt időt, hogy kiismerjed, nekem is van egy kis eszem, többé vissza sose veszem. Oktalanságot okulj, ahogy tudsz, úgy boldogulj. Ezt a mérget hordanod kell, akárhogyan éget is. Vidd az asszonyt, mert különben beszüntetlek téged is. Sok millió éve ennek, de semmi sem változott.
Ma is itt vagyunk a nővel, hol áldozunk, hol áldozunk. Nyögünk, hogyha velünk van, és hogyha elhagy, akkor is. Ezt csináljuk, amíg élünk, így jön el az akkor is. Amíg ez a világ világ, össze sose békülünk, tragédiánk egy mondata, sem velünk, sem nélkülünk. Thank you.